Ebben a videóban azt szeretném bemutatni, hogy vehetjük ki valakinek a fejfájását viszonylag egyszerűen. Először is a hátára a legjobb fektetni az illetőt, mert ezek a nyaki izmok akkor lazulnak el leginkább. Majdnem minden fejfájásnál, még hogyha nem is onnan ered, segít, hogyha először a vállizmokat lazítjuk ki, utána a nyakizmokat, és akkor jövünk innen hátulról. Van olyan fájdalom, ami fáj, de érzed, hogy jobb lesz tőle, hogy lazul, hogy kimegy valami, és van olyan fájdalom, amitől egy kicsit így összehúzódsz. Hogyha így nyomom, és nem venném észre, akkor mindenképpen szólj. Jó? És egyébként meg levegőt, ez az tökéletes. Tehát ez a fajta lélegzés, hogy így kimegy magától. És akkor elkezdjük itt, ezekkel úgy. Nem kell külön fújni, egyszerűen csak engedni. Úgy, jó, csak úgy természetesen. És ezekből a nagy vállizmokból először is, hát olyan, mintha így kiszednénk valamit, mintha így kihúznánk. Hát nyilván az izom kötegeket akarjuk lazítani, azzal, hogy óvatosan az ujjainkkal benyúlunk közéjük, még egy picit a csigolyákat is így, minthogyha így húznánk, de persze nagyon óvatosan, de hogy egy kicsit ott úgy hosszabbá váljon az egész gerinc, levegőt. És azért nagyon fontos ráállni az illető légzésére, tehát hogy együtt lélegezzünk vele, mert akkor a saját légzésünkben érezzük, hogy ő vele mi van. Majdnem minden embernél 2 kritikus pont van. Az egyik itt a legalsó nyakcsigolyánál, körülötte, oldalt, fölötte, végig. Ezek szoktak nagyon feszültek lenni. Van, akinél közben is vannak a nyakcsigolyák körüli izmokban feszültségek, és majdnem mindenkinél itt fölül az atlasznál. Úgyhogy az ujjainkkal, ez egy nagyon furcsa dolog, de olyan, mintha a szemünket az ujjunkba tennénk, és így látjuk ezt a képet, hogy valahogy így kirajzolódik az a terület, amit fel akarunk szabadítani a feszültség alól. És általában így a legjobb hosszant irányba nyújtani. Közben a világban történnek egyéb dolgok, zajok, emberek járnak, kelnek, teszik a dolgukat, ettől te még nyugodtan maradhatsz kellemes és laza állapotban. És most már így lassan elkezdtünk fölfelé jönni ide a tarkó úgy irányába, és továbbra is így nyújtjuk, így olyan, mintha az ujjunkkal így beférkőznénk az izomróstba, és ilyen óvatosan, csak olyan mértékben, hogy az illetőnek még kellemes legyen, szétnyomjuk ezeket az izomkötegeket. Nem tudom, hogy miért, de az a tapasztalatom, hogy a legtöbb embernél jelentős mennyiségű stressz lökődik föl valamiért ide a nyakra. Nem tudom, hogy ez csak a mi kultúránkban van-e, így már úgy értem, hogy a nyugatiba, vagy másoknál, törzseknél is így van-e. Ilyen nemzetközi táborokban elég sok ember jött hozzám fejfájással, amikor hallották, hogy tudok rajta segíteni, és így nagyjából hasonlókat tapasztaltam. Itt. És egyszerűen érezzük az ujjainkkal, hogy hol vannak azok a területek, amelyek szeretnének nyugodtabbakká, lazábbakká, ilyen homogénebbekké válni. De vegyél levegőt.
olyan, mintha valamilyen furcsa ilyen energia így kimenne. Néha az ember majdnem, hogy azt érzi, mintha egy ilyen nyúlós anyagot szedne innen ki. Most aki nagyon ezós, akkor ezt komolyan is veheti, vagy vehetjük metaforikusan, de hogy minthogyha lenne itt egy ilyen furcsa mézgaszerű ilyen, nem tudom micsoda, amire az illetőnek már nincs szüksége, egész lemehetünk a lapockáig, és onnan is így, hogy itt is nyugodtan elengedheted. Itt is a várt, a kezed. Jó. Jó, csak le nyugodtan. Még akár a karban is lehet ezt így tovább lefelé vinni. Jó. És akkor mikor megint ide, most már harmadszor, sokkal puhább itt a váll, ez már itt jó. Ez itt nagyon jó. Itt oldalt, itt még van egy kicsi. Itt a nyakizmok. És már itt is sokkal jobb. Megint ez a fura dolog, amit nem tudom, hogy tudok jobban elmagyarázni, de hogy az ujjunkon keresztül látjuk, hogy mi történik a páciensben, és ezt a képet akarjuk valahogy harmonizálni. Vagy én fogom a fejedet. Engedd, hogy én tartsam a fejedet. Természetesen a sugallatainkkal is segíthetjük. Nyugtató dolgokat mondunk. A pozitív részéről beszélünk. Van, amikor elég sokat kell. Visszatérünk, kiszedünk egy darabot, akkor áttérünk egy másik részre újra, és egyre jobban így szedjük így szét, és így kifelé. És van, amikor ez könnyebben megy, van, amikor tovább tart, addig csináljuk, ameddig szükség van rá, és aztán engedd, hogy én tartsam a fejedet. Aztán lassanként áttérünk ide a tarkó fej részére, és itt vannak ilyen érdekes területek, az egyik mindjárt itt hátul, ahol gyakran felgyülemlenek ilyen, igazából nem tudom, hogy ezek mik, de az ujjunkkal érezhetjük, és ilyen körkörös mozgással is lehet rajtuk. Aha, igen, itt. Van, amikor azt érezzük, hogy az egyik oldal feszültebb a másiknál, vagy több ilyen furcsa dologban van benne, olyan, mintha ilyen kis erecskék lennének, amik így meg vannak duzzadva. És hogyha itt például megtaláltunk egy ilyet, akkor ezt is így hosszanti irányba, nagyon-nagyon óvatosan, így el tudjuk laposítani. Olyan, mintha a laposság helyett így meg lenne duzzadva, így hosszantiba, és ezt így kinyomjuk belőle. Ha a két lábat külön teszed, az még jobban segít, hogy ez így, kar is, láb is, hogy így az energia szabadon tudjon áramolni. Visszajövünk ide a nyakhoz. Jó, itt egész jó, közben egy picit mélyebb réteg is feltárult, most már egészen innen is ki tudjuk húzni, ez nagyon jó. Engedd ki, ez az, jó. Sokszor az illetőnek meg kell tanulnia, hogy milyen egyáltalán úgy lélegezni, hogy kiengedje a feszültséget a mellkasából, a vállából, mert a tapasztalatom szerint majdnem mindig innen jön a fejfájás, vagy legalábbis egy része, vagy legalábbis ez egy olyan kapu, ahol
így nyúlhatunk, és elkezdhetjük változtatni. Aztán nyilván frizurádat azt most itt kicsikét szét marcangoljuk, de megéri. Attól is függ, hogy kinek milyen a haja, nem mindenhova egyformán könnyű benyúlni, de valahogy benyúlunk az ujjunkkal, ha itt. És egyszerűen érezzük ezeket a pontokat. És a saját légzésünk akad el, amikor az övé. Ezért fontos szinkronizálni. Ezért is jó ez magának a gyógyítónak is, mert ahogy a páciens egyre jobban lesz és felszabadul, úgy érezzük mi is egyre jobban magunkat. Itt. Igen, itt. Van amikor olyan majdnem, mintha ilyen kis lyukak lennének a koponya felületén, amiket így a lyukak peremébe van a feszültség, és ezeket kell így nem teljesen jó szó a dörzsölni, meg a nyomni se, de valahogy úgy egyfajta óvatos, finom, érzékeny nyomással így szét lapítani talán. Hát itt nem a szavak fontosak, legfeljebb annyira, hogy a mi szavaink is számítanak, amit az illetőnek mondunk. Itt van még olyan terület, ahol nagyon óvatosan és nagyon finoman tudunk. Közben vannak zajok a külvilágból, és ez teljesen rendben van. Folyik az élet, folynak az energiák, levegőt. Ez az. Jó, itt egész jó. De is benyúlunk a hajtincsek közé. Ha itt vannak ilyen, ezek a kis csatornák, és hogyha ezeket kellően szét tudtuk, főleg hosszant irányba, ha itt, ez most itt egy erősebb, húzzuk is, ez most valamiért arra reagál, hogyha errefele húzom. És van, hogy amikor egy bizonyos csatornát így már majdnem szétnyomtunk, megtisztítottunk, akkor mellette kezdi el a másik. Ez jó jel, akkor áttérünk a másikra, meg vissza az elsőre, és akkor ott ki van. Most itt lett egy ilyen zsibbadós rész. Egyszerűen olyan érzés, mintha zsibbadna. Ez most ilyen kör alakú, de ha a felső réteget leszedjük, akkor ott is megtaláltuk ezt a hosszúkás valamit, amit ki tudunk nyomni. És ennyi a fejfájás. Az utóbbi időben nemigen találkoztam olyan emberrel, akinél ez ne mulasztotta volna el teljesen, vagy javított volna rajta sokat. Még csak nem is kell ezeket tökéletesen kitisztítani, mert általában, hogyha innen kiszedjük, és már nem jön utánpótlás, és itt a fenti feszültségek egy részét kiszedjük, akkor ez már elég. És az illető rendszere a többit már ki tudja egyensúlyozni. És olyan, mintha több rétegbe lehetne kitisztítani, ez már körülbelül a harmadik, ez már nagyon jó, ha már itt is tudunk lazítani, akkor ez már maradandó lesz. És utána érdemes mondani az illetőnek, hogy maradjon egy kicsit fekve. Kezelés után jó hideg vízzel lemosni a kezünkről ezt a valamit, jó alaposan. Örülök, hogyha feliratkozol a csatornára, kedveled a videót, tovább küldöd másoknak, és megszabadulsz teljesen a fejfájás elleni gyógyszerektől.